Emese felhúzott lábbal ringatózva dudorászik. Minden este mondd először, termékenység növekedj benne. Termékenység növekedj benne. A tudat elvégzi majd a munkáját. Sokszor volt olyan érzetünk, hogy tulajdonképpen ahogyan megvannak írva a szereplők, az is egy kicsit abszurd és torz. Csináljuk esetleg egy olyat is, hogy a stábtagok állják körbe a kocsit és nézzék a benne lévő babát. De ezt a képet majd akkor használjuk, amikor hírt adunk a születéséről. Tehát ez most egy kis csalás, de kérem a szereplők álljanak közelebb és kicsit gügyögjenek a nagy semminek. Emese, kérem, büszkén mutogassa azt a gyermeket. Akkor mindenkitől nagy mosoly és tessék! Kész! Köszönöm, remek! A fotó elkészülte után mindenki visszatér az asztalhoz fogyasztani. Emese és Attila egy ideig mozdulatlanul állnak a tér közepén a kapott baba kellékekkel. Majd megszólal a zene, megtelik a parkett, és indul a tánc. Szereplőben az én megélt érzelmeim és szenvedélyeim vannak benne, ezért kicsit problémás is néha, hogy vajon a férfiak tényleg így reagálnak-e. Na jó, anyámat hagyd ki ebből! Aztán holnap majd küld taxit magad helyett, holnap után meg szeretőt is! Ó, a szoknyádon kéne ülnöm, vagy mit akarsz? Szerintem túl érzékeny vagy. Jól van. Én nem teltek róla, hogy téged. Mit engem? Zavarni akarnak a depressziódba, ha meg akarják mondani, hogy mikor hova állva. Fogd be a füledet, és hallgass meg a csendet, és ha szét akarják törni, üvölcsél, hogy a boldogságot találd meg, és csinálj sok-sok gyermeket! A sötét felhők is a mennyország részei. Végett.